Előre szaltó. Hátra szaltó. Hát, ez nem tudom mi. Ó, kézenállás, de fordítva. Mint látják, profi fajta. Szép volt. Most melyik jön? Kötélmászás? Famászás. Most közelítünk a haverra. Itt mássza a fát. Megcsúszott, de azért tartja magát. Nem sokára felér. Végig mászol majd? Hallod? Mi? Amint látják, profi a fiam. Okés. Ja, nem mászik végig, csak csimpaszkodik. Lecsúszik, de cizurtó. Most jön a kötélmászás. Lesz egy akadály is, közben azért. Mi az, a kötélmászás elmarad? Inkább jön a szaltó. Még egyet nyomatsz? Most egy sorozatot csináljál akkor. Még? Még egyet, na. Ja.